Sziasztok! Ebben a videóban az én TechDeck gördeszka gyűjteményemet mutatom meg, majd a videó közben megmutatom, hogy mi az a TechDeck. Lássuk. Tehát az a TechDeck, hogy ilyen kicsi, ha nem tudnátok, ilyen kicsi gördeszkák, pluszban még pályák is vannak hozzá. Ez a kettőt rendeltünk, ma érkeztek meg, ez az egyik. Ez a hátulja. Remélem tetszik. A következő az ez, látszólag ugyanolyan, de a hátulján látható, hogy nem ugyanolyan. A következő az ez a pálya lesz, és hát pályaféleség. Így néz ki. Remélem tetszik, egyébként az egész így néz ki. A következő az nem egy teljes pálya, hanem egy ilyen darab. A következő az ez a ilyen, szerintem alap lehet, így felülről mutatom, remélem tetszik, ez is. Remélem tetszett a videó, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!